Got drunk off your life, and I lost myself again. You hit it just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire. No, I didn't numb the prey, but this time I won't collapse like I did yesterday. You broke my heart again. I won't find bal 22 és a jobb egy. Bal 22 és a jobb egy. Húszszor itt a kitérő. Jobb 3, 50-re dobál és abból bal 22. Bal 22-ből 50 között. 2019-ben pont ugyanitt Oroszlányba mentem utoljára, de ebbe az a szép, hogy 2017-ben itt kezdtük a Pukival. Tehát, hogy pont mondtam, hogy mi már lassan ilyen oroszlány díszpolgárai lehetnénk, mert itt kezdtük, itt fejeztük be 19-ben, és akkor most itt kezdjük újra, 4 évet hagytam ki ebben a sportban. Elkezdtünk tréningezni, gyakorlatilag a 4 évvel ezelőtt itt írtuk újra. Nem kellett sokat változtatni, meg a Pukival, mivel hogy gyerekkorom óta ismerem, így 3 perc alatt csiszolódtunk össze újra, mert ő egyébként meg 2 éve nem ment, úgyhogy neki is bele kellett rázódni. Az első gyorsaságin ott a pálya felénél utolértük az előttünk rajtoló BMW-t, ami azért volt bosszantó, mert nem engedett el minket, úgyhogy gyakorlatilag majdnem a pálya végéig mentünk utána. Emiatt szerintem egy ilyen 6-8 másodpercben maradt, ott így is egy harmadik időt mentünk. Onnantól fogva a második gyors az teljesen tökéletes volt, ott első időt mentünk. Aztán az első gyors végén eltört a generátor, úgyhogy azt mire kicserélték, a fiúk kikéstünk, úgyhogy gyakorlatilag a harmadik gyorsra nem kaptunk semmit, csak büntit. But this time I won't collapse like I did yesterday. És 50-re jön a 3-as lassító, jobb 2-ből 50-re jön a 3-as lassító, figyelj, itt a 3-as lassító, abból jön a 100, de csúszik, 100, benne bukka. Igazából nagyon boldog vagyok, mert újra azt érzem, hogy élek, így a 4 év kihagyás után. Csalódott abból a szempontból vagyok, hogy ez nagyon szép nap lehetett volna. Ami igazság szerint a célunk volt, az az, hogy újra összecsiszolódjunk, újra bemelegedjünk. Itt a jövő év lesz igazából ami tervekre vár, hogy találjunk egy sportegyesületet, hogy az autót úgy összerakjuk, hogy egy Rally 3-asban egy jövő évi bajnokságot mehessünk. Nyilván ehhez mi is kellünk, meglátjuk, mi lesz. Addig pedig, amin tudunk ilyen amatőr versenyeken, elindulunk. Nagyon köszönjük a főnökömnek ezt a gyönyörű szép szélvédődíszt, illetve hát köszönjük a családunknak, hogy újra egymás mellé kerülhettünk. Én a Pukinak nagyon hálás vagyok, hogy újra rám gondolt, úgyhogy mindenkinek köszönjük, és küldjük mindenkinek, aki szereti.
if you wanna shoot, follow